Na hello, sziasztok fiúk, lányok, üdvözlök mindenkit ezen a rendhagyó kis videó felvételen. Mint ezt tudjátok, mérföldkövenként beolvasom az embereknek a nevét, és elértük közösen az 5000 feliratkozót, szóval hatalmas pacsi mindenkinek. Nélkületek ez ismét nem sikerülhetett volna, szóval GG srácok, szépen mindenkinek. Nem is nagyon húznám az időt, mert van elég sok név, amit be kellene olvasnom, szóval kezdjük is el. Szóval Alma 100, Gamer Poety, DJ Dox, Dodo, Bakus, Bata Dani, Bazsihun, Trump Fusion, Fortnite God 2008, Anita Gál, Palati 12, Capybara Team 1, László, Slancsik, Gameboss 2023, Dániel Molnár, Dínyés Dávid, Levente Borsai, Hitti Sződi, Mr. Leo, Olivier Krékitybu, Levihun TC, Spagetti 101, Hunolsek, Erika Lukács, Anonymous, Tarzan, SSG IQ, Lantik 03, Nympha Papagáj, Odin Gaming, Sordan 83, Pásztor Zoltán, Bajuszos Pókember, Greenboy, Balog Viktória, Nagdix, Milán, Emberke, Pákoszti Szabó, Dixbenny, VNG Win, Bálint 1230, Andris PNK Gameplay, Choice for the Best, Tündet Chart, Scoot and Flow, Sleepy, Serap, Bence Kis, Barna Krista, Nutramoska, XT67, TB Foktilla, Ág, Christopher, Bálint Borbély, Mohácsi Nimród, Janet Ripper, Nicholas Official, Lorina Hibácska Amanda, Marika Tótné Bendicek, Claudia Hegedűs, Roller Rush, Semmi, Fortnite Player, Sorry I don't want to give you my name, Nincs név, Szíria Tudomány, Magic Bear YouTube, Sofix 1, Ábri Roland, Cigiző Kutya, Cigiző Patkány, Péter Kraszlán, Stella Dóka, Tyalai Rajmund, Stefán Tóth, Ghost Team, Bence, P-Spirits Place barátja, Kovács Olivér, Csak Zsolt, Erik, Ágnes Balatoni, King 9270, Matyolat 737, Huszárius 123, Torcsatornája, Pacsa 1, Beat Gaming, AK Dominio, Solo Leveling, Éva Zsíros, Videós, Bence 560, Patrik, Mr. Originality, Adrián, Karez Paksa, Novák, Boom, Gagyilovag, Polyányi 15, Gaming Vilmos, Áron Gaming, Rolex 7, József Bodog, Parkour Sázs, Spike Fanhun, Krisztián Kovács, Sándor, László Lovas, Ferenc Gaming, Zoltán Sinkovics, X Tryhard, Áron Fortnite, Kincel Noel, Büntető, KKY Pirike, Elromlott a villanykapcsoló, Norbert Erdei, Dániel Dudás, Luna, Sebastian Kristóf, Mr. Sós, Popcore, AVK Simpson, Lali Patrik, Tamás Erdei, Tóth Noémi, Grinch Videós 26, Ádám the Angler, Conor, Kábor István, Szent Miklósi Márk, Zentestar 33, Herobrine, Paluszek, Kerry Gameplay, FC Oliver Edits Football, Papírvarázs, Rahelvok, Etárhon, GLC az igazi, Zolko Varga, Tok Dani 16 VTF, Szabó Bence, GPV Dominik, Ancsi Erbák, egy lány, aki szereti a Szicset, Val, Sándorvok 11, Máté Fekete, Gamer King, Toxic Fang, Jutka Friedelné, Funnymates, Üvágó Ildi, Istóf és Martin, PXG Gábor Gameplay, Edith Franco, Aleka Kimfan, Polcsi Szalaj, Szilvia Kata, RR Fan, Tóra Zsoltfa, Swissmapper, Vince Kraft, Pami és Mandarin, Tank Gamer, Erik Pro LKB, Robert Ci, Zoltán Balog, Ralsrác, Balázs az ingatlanos és a szalonos, Noel YouTube, Paka Mátyás Ozi, Kvid, Noémi Nász, Patyus Skate, Csaba Szabó, Brigitta Lédeci, Junglitch, Virág Zétény, Magyar Brawl Stars, Baby Sárkány, Benny Gameplay, TB, Judit Horváth, Nor, STLPS, Bekmakcsi, Diana, Lonella, Sándor Gréta, Ida, Szalmási, Csabaka 1405, Jakot, DGG csapat, Adrien Kunkli, Nagy Gabika, Tomi XXX, Menro Gaming, a Guy, Noki Gaming, Zsolt Gyani, Réka Pécsi Réku, Tamás Tibor Radnóci, Patkós Tomi, Edit Plaster, DJ Elbaszott Nap, Milán 2013, Turi Világa, Dávid Szabó, Milán Pap,
Third, Juhos Norbert, Mr. Stumbler, Dani Gaming, Zuzuka 888, Bazsi Lego, Ádám Lego Fortnite, Juszkor Gergő Pro 8900, Cyber 11, Dominik Nagy, Levi, Próbeni Király, Pincé Szabi Gameplay, XX2, Mónika Ékes, Blue Gamer, István Madácsi, Levi Zsigu Teams, Alice Roxin, Áron X Plus Sigma, NTV Bennett, Anita Balla, Virág Dani, Cristiano, Csak egy Gamer, Ágnes Kovács, Tökkraft, Máté Fortnite, Mr. Catnip, Glitch, Eszter Erős, Gábor Med, Ci X-Tál, Zsomborka, Hunter Pro, Rubix, Pinkcica, Péter Molnár, Mr. Merival, Teve Hajcsár, PS Darkness, Rovlex, Krisztina, Nagynék Elemen, Dani Balog, Mangú, Noah Rock, Zexro YouTube Hun, 172 Olika, Zsuzsanna, Szabóné Csorba, Happy Benny Work, György Lóci, Anna Mária Kis, Jana B. és Toej, Lajos 740, Zsanim, Péter Szalanics, Istóf Gameplay, RTG Reaper, Szoltán, Palocsányi, Bence Beigli, Pogi Oldala, PX Keri, Victoria Amring, Thanos and Semi 2.0, HTG Sun 2, Armin Gamer, Ruben Csányi, Valaki, Geri Game, Pollir, Vini, Dominik 2074, Sárkányfanok, Pulapandák, I'm Not Kony, Domi, Potato Team, Pullman Rob, Bookworm Puki, Emma Schill, János, Jánsó, Éva Nemeskéri, Nikolett Rovicné Demeter, Réta Oldia, Mike Tyson példakép, Marci 2016, Pokor Claudia, Benzo, V. Lucas Manga, Máté Fire, FG Hungary, Voice People, Imre Ungor, Raksa, Ferrari, Martin Gamer, Fortmine, Janet Hornyák, XL Play Trio, XCPL, Y, Peterucius, Bennett Gaming, Krisztina Havesi, Erikus, Lewis Hamilton, Killing Circle, Norbert Zabudenski, Taró Marcel, Csak egy fiú, Lovas Lilian, KKY Amaja, Blood, István Hidi, Robert Kormos, Marcel Pataki, Máté, Game Mester, Aranka Szabó, Penny Ultra, Summerlány, Alica Határországban, Krisztián Takács, Resident Evil Best, V, Erika Barócsi, Szása 1989, Edena Rékasi, Péter Holdosi, nem tudom, de Petra vagyok, Zsolt László Pátfai, Szilvia Csala, Erik Dark Ark, Szézi FG, FKD, The Real X-Fan, Gábor Darabos HTG, Arthur Morgan, Barika Kassi 11, Féz Martina YouTube, Borsodik, Kriszt YouTube, Tomi Kutyák Királya, Katalina Primmer, Fityma Roppantó 2000, Magdolna Bán, Jumpy, Milán Major, Zsolt Jakocska, FNCS Szem, Holló Áron, Zsolt P, Ádám Plays Fortnite, a Jó Csapat, Imi YouTube, Tibor, Tamás Dudás, Lili Kovács, Avokádó, Jennifer Juhász, Pati 2014, Pencuska 111, Csak egy lány, Leviko 66, Éva Máta, Kuncernia Urbán, Pagira, Copika és Pro kalandjai, Dog Áron, BS, VX Olvi, VX Oli, VX, Mr. B The Caption, Mazin, Krej X, Daki, Domi Pro, Dodo McEndry, Zoltán Szőke, Sketosbam, Senki 3028, Tomonkos Ákos, Eszter Nagy, Áron Kaja 2015, EY, Léna Küllöki Rovro, Léna Külliki Lovro, Melon YouTube, Szírja Kavecné Nagy, Gábor Regina, Máta Balogné Papik, Milán 5322, Koleszár Krisztián, Tilted Tower, Dániel Senko, Erdély Szabina, Orsos János, Ábel Pálfi, Ladislav Zsemje, Olcsogót, Chili, Zoktari, Kim Series, HR Levi, Tommy King, Valéria Felvári, Danika, Krisz az igazi 2.0, Krisztina Horváth, Kimberly McEvoy, Béla Balog, Ádám Hun 2, Andriska 6663, Dominik, Boti, Luca, Marcel Vision, Gellér, Kovács Obi, Horváth Levi, Wu, Zero Gaming, Botixun, Tóra Naftoli, Zoltán Mile, Judit 9654, Ti Bauer, Áron Pihe, Ábel 3, Áfonya Gaming, Tamás Hegyesi, PTG Peti, MGT Burgír, Gulyás Leves, az Azifan, Fézszos, Petra a legjobb, Station YouTube 2000, Péterné Molnár, Hunor Mekler, TV Gameplay, Éva Kele, Roblox Király 298, Sigma Messi, YouTube King, László Vadász, Csirke Hunter,
László Somogyi, Levente Laposi, Firemaster 3A, Black Assist, Poti, Tomi 9886, egy motoros csaj, Viktor Lupansku, Viktor Lupanescu, Master Hacker Hungary, Levente Fűkő, CBX, Ross Noel, Just Shitman, Vanessa, Kérdéses kvízes csatorna, Vince Kalandjai, Marco, Fortnite YouTube, Hasbin Hotel, Csak egy fiú a YouTube-on, Költött Zümis Kolbász, Bence, Richard Katona, Stumble Guys, Judit Cibere, Christian KR7 Sue, Pacal Pörkölt YouTube, T. Balázs, S77, Áron, Superboy, Daniel Inotai, EV Identek 2023, Máté Levi, Dominik, Molni Official, Ati, Anikó Kaluskáné Lúnyai, Dani és Gergő Gameplay, Benix, Akika 22, Hét Chris Official, Csengi 2024, Sandra 86, Marcia Király, Word 200 IQ, DVG Dave, Glitch Gaming, Kevin Fortnite 234, Norbi Fortnite, Exterke S, Skibidi Fortnite, Szilvia 333, Shadow Gamer, Milán Juhász, Buha Balázs, Zsolt Konc, Citromka, Hollósi Tibor, Nyafi 2000, Léna Herceghalmi, Anita Szabó, Erzsébet Ven, THG Csoki, Tani 203, Roberta Papgáti, az LPS a legjobb, Bianca Farnadi, Ari, Dávid 10910, Szabó Péter, Tószer 2, Husi 190, Játéktrobaló, System 160, Davix, Tezsi 22, Pallig Marci, Mészárosné, Brigitta Sáfi Tóth, Érre YouTube, Vegyes Vidik, Tamás, 434, Marci, 916, Aki te nem, Szabó Melinda, Bike with me, It's Yumeko, Zoliniki Tóth, Lil Kodor, Zsombor Nagy, AGT Bálint és Pandus, Ókti, Csaba FC, Nulli nevű macska, Charlie, Tajus, Rexi Prime, Jászmin csatornája, Golden Dragon, Levente 77 Edits, XX Noel, VV, Gér, Frigyes Kálai, KKK Studio, Balázs Bázis, Kúkival, Szibor, Tarnaj, ZNC Kobra, Ákos Pro, a Mester, Rafael, Jurecka, Cica Mica, Lina On Pose, Rich Glitch, Pajsz Fortnite, Lénárd, Bence a Legend, FGT Pami, PST, Tomix, Gamevilág, YouTube, Roblox, Axel, Attila Szatmári, Profi Panda, Richie Creeper Gamer, Mónika Sisa, Pandi 777, Éva Fabók, Domestos, Csak egy cuki csaj, Bebe PZ, Tomi YouTube, Ibolya Veres, Alex Gameplay 355k, Chicken Gaming, DGT, Kis Csavargó Kalandjai, Balog Ricsi, Bea Rózsa, Bendegúz Bíró, Ying Yang, Semmi, Toxic, Nándori 9, Attila Balázs, Zoltán Pásztor, Benji, Squink, Íme Goldschmied, Tibor Nagy, Toci, Bárnyai Pál, Attila Pál, Mendel Gaming, Júlia Olá, Pro Gamer Official, Sandra Gubik, Zsombor, egy Brawl Stars-os lány, Martin, Zoltán 7, Munyó 43, Tamás Kis, Zsuzsajna Deli, Krisztina Túsai, Szabena Bicó Pintér, MD Edits 21, Kálmán 40 Brawl Stars, Mini Bacon, Country Moment, I Am Voldemort, PXG Gábor, Sabine Wollinger 94, Éva Markóné Fritz, Dev 630, TDL The Dark Lord, Mr. Leo, Réka Szokolai, Ádám Várdai, Loszti Marci, és végezetül Zordboy. Úristen srácok, mire kimondtam az összes nevet, konkrétan elment a hangom, fáj a torkom. Szóval, ja, köszönet szépen mindenkinek, aki feliratkozott, és zárásképpen még annyit elmondanék, hogy a következő mérföldkövem a 10.000 feliratkozó, szóval, hogyha szeretnéd, hogy a nevedet a videóban bemondjam, akkor annyit kell tenned, hogy feliratkozol a csatornára, és nagyon fontos, hogy legyen nyilvános a YouTube fiókod, másképpen nem fogom látni a nevedet. Srácok, lányok, nagyon szépen köszönöm a figyelmet, köszönöm mindenkinek, aki feliratkozott, következő videóban vagy streamben találkozunk, addig is pacsi, pá!